Advent harmadik hétvégén az eső és a hideg idő sem tántorította el a híveket, hogy részt vegyenek az ünnepélyes gyertyagyújtáson. Adja az Isten fényeket, látjuk helyett életet. A budakeszi Pruhászka Ottokár gimnázium diákjainak műsora után a püspökség udvarán felállított színpadon Ugrics Tamás, pasztorális püspöki helynök köszöntötte a gyertyagyújtásra érkezőket, majd az evangéliumból olvasott fel. Ezután Spányi Antal megyés püspök mondta el gondolatait, és gyújtotta meg a harmadik, rózsaszínű, az örömöt jelképező gyertyát az adventi koszorún. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja. A harmadik gyertyagyújtáskor az öröm kerül előtérbe. Az az öröm, amit nem az ember magának kreál, hanem az az öröm, amit az Isten készít az ember számára. Ilyenkor a boldogságos Szűz Máriára gondolunk, aki azt mondta, hogy legyen nekem a te igéd szerint, és aki az egész életét az Istennek adta. Ez az odaadott élet sokféle próbatételt is jelentett a számára, de a lelkében mindig béke volt, mindig nyugalom volt, mindig derű volt, mert mindig az Isten tenyerén érezte magát. A megyés püspök úgy fogalmazott, az az ember, aki képes az Istennek magát átadni, az biztosan békességre, örömre talál. Jó volna, hogyha ezzel az Istentől kapott örömmel egymást segítenénk, egymást szeretnénk, és egymás életét próbálnánk meg könnyebbé, szebbé tenni. A következő, egyben utolsó közös gyertyagyújtás december 17-én szombaton 16 óra 30 perckor lesz a Püspöki Palota udvarán a megyés püspök vezetésével és az Egyházmegye Oktatási Intézményeinek gyermekműsorával.